Láttátok már az új Shreket? Amúgy kicsit ilyen furcsa a feje. Menet közben kijött az új anime AI Shrek, úgyhogy azt is megnézzük. Fighting! Dikka bánat Danki. Shreku. Wow. Kicsit ilyen covidos feje volt. A Fiona az nagyon cute amúgy. Na. De így fut és így nem mozog. Donkey ez meg megijedt a látványtól, hogy fut és nem mozog. Most így elmagyarázta neki, hogy felégett az egész kastély. Folyamatosan eltűnik a keze a Fionának, mi volt ez. Adorable. Ez a gonosz, aki bántja az emberünket, a kis süti emberünket. No, és kinevetik, mert ráment az M&M's, és senki nem eszi már az M&M's-et. Vagy Skittles. A Skittles az tényleg szörnyű. Nem, soha többé nem eszünk Skittles-t. Ki szereti a Skittles-t? Most ezen veszekednek biztos. Pedig Skittles fogunk enni. Húha. Most olyan, mint hogy befelé mennének a kastélyba, ami előbb bomlott le. Na mindegy. És akkor így jön a Son Goku ilyen transition a Shrekbe, bro. Az tök legit. What? És ilyen majom lesz. Nagyon meg van feszülve, neres lett a pofája. Wow. Amúgy én a majomnak szurkolok, aki már nem is majom. És akkor ilyen happy ending. Itt a mezőn a búza között kell smárolni, és így cute-oskodni. Több szerelmi életük van, mint nekem. Én vagyok a kis macska, aki így néz. Hát jól van. És így szomorkodok, hogy nincs barátom. De ott vannak a patkány spanyai. Hát ez jót ment, ez meg olyan, mint a 3D-s lenne, és így az egészben nem illik bele. Ham, nyam, nyam. Jó ez a búza.